Sziasztok! Én Regan vagyok, és itt van velem Leme. Sziasztok! És most ebben a videóban szeretném mutatni egy új felit, amit nemrég frissítettek, aztán azt a bőve azaz ma. Azaz ma, igen. Ami persze ott van, a parton. Meg szeretném mondani nektek, hogy ne lepődjetek meg, hogyha több részből fog állni, mert nekünk egyelőre még 10 percesek lehetnek maximum a videók, és lehet, hogy ez 2 részes lesz, és hát így ezt szerettem volna elmondani, mert már dolgozunk azon, hogy be lehessen majd állítani, csak hát ugye a telefonszám is kell hozzá, most éppen próbálkoztunk, de nekem nem küldte el az SMS-t valamiért, nem tudom, hogy mi lehetett az okat, de nem küldte el, úgyhogy hát egyelőre most még 10 perces videókat tudunk maximum föltenni. Na de várjál! Rám se szóltál, hogy erre kell menni. Te tehetsz róla, most meg megint csinálnunk kell egy kört. Nem igaz, hogy el van sziklával ez a part is. Úristen. Mit csinálsz? Megszólsz? Raktam meg. Na, Sziasztok, itt itt is vagyunk. Újból. Csak mi Újból. a parton kerestük a felit. Mert ott valamiért ott írta ki. Te nem fésülködsz reggelenként? Nyanyó. Úgy látszik, hogy nem. Ez nagyon szép dolog. Mi Reggel. van? Nagyon szép. Így kontyos haja. Főleg úgy, hogy feláll a haja. Nem Iszonyatosan. nagyon szép, még elmehetne egy, nem tudom, egy modellnek. Hát kalózruhába, de azért jó. Jaj. Ojjajjajjajjaj, Viki, hát azzal vigyázzál. Nyugi, vigyázzam. Kikkel kell beszélni? Azt Aha. hittem, hogy a lovakkal. Na mondom, más lovával nem szabad beszélni. Szerintem egyébként ez majd 2 részes lesz, mert nem hiszem, hogy bele fog férni 10 percbe az egész, Szerintem sem. és hát akkor majd ugye úgy is föltesszük még ma. De mit kell keresni, anyám? Ja, ó, én megint mentem el. Vaj. Gyere te. Meg kelletek. És át kell rakni? Jó. Az kemény. Fel kellett venni és át kellett rakni, vagy egy 100 cm-re, amúgy nem. Vagy 50 méterről szelfizni. Fényképezőgépek vannak benne. Segítsenek. Tényleg egyébként még mindig mondom, hogy jöhettek a lovasklubomba, mert lehet, hogy lesz róla majd egy videó is egyszer, csak az a baj, hogy majd mindenkivel egyeztetnem kell a klubba, akik eddig bent vannak. Gyilkolni akarnak, hát egy kés kell oda. Ja, az mint a bérgyilkos. No, Hát kés van a táskában. halpucoláshoz, halpucoláshoz! Hagyjál békén a halla. Te tényleg bérgyilkos vagy. Sőt, közveszélyes. Oké. Pucol. És még mindig jöhettek, mert tényleg még mindig nagyon kevesen vagyunk. Tegnap sikerült egy tagot becsábítani. Jászminhoz ne gyertek, mert megöl. Na, ez nem igaz. De. Gyertek nyugodtan, írjatok bárhol, a Mondba, Globálisba, hogyha esetleg valaki olyan szeretne jönni, aki barátban nekem be van jelölve, ott is írhat, mert van hely. Aha, van hely bőve. De. Vagy.
van hely, úgyhogy tényleg jöhettek. Bár amúgy köszönjük a 9. feliratkozónknak az, hogy feliratkozott. Na. Meg az összes többinek, mert tényleg egyébként ez nekünk nagyon sokat jelent azért így, hogy föliratkoztok ránk, meg végül is ezzel azt jelzitek, hogy ne hagyjuk abba a videózást, mert tényleg egyébként nem sok értelme lenne, hogyha csak egy vagy két feliratkozónk lenne, mert akkor tényleg, akkor lehet, hogy már nem is csinálnánk ezt az egészet. Ja, de amúgy még mindig feliratkozhattok, hogyha akartok. Bár mi nem készítettünk. Nézzétek meg az összes videókat, mert szerintem egyébként jók. Főleg meg, hogy a saját videóink. Magunkat nézzük a YouTube-on, tévén. De szépek vagyunk. Ugye? Hát igen. De már... Tévén is néha, hogyha unatkozunk, akkor itt az okos tévén nálunk meg szoktuk nézni a videókat. Bár nem annyira szoktunk unatkozni. Ez igaz? És megint megmutatom a klubnak a nevét, mert még mindig jöhettek. Itt van. De amúgy itt még van. meg is hívhatjátok Regönt csapatba, hogy megkérdezitek, hogy jöhetek-e a klubból, mert látom. Azt is lehet, igen. Tehát Nyugodtan, bármit. Jászmin nem harap, csak a fejére lesz írva, hogy harapok. De amúgy nyugodjatok, hogy nem harap. Nem igaz. Viki az csak hülyéskedik Másik folyton. fele igaz, másik fele nem. De amúgy... Egyik se igaz. Hát ez nem igaz, amit ő mond, de az igaz, amit én. Mert én mindig igazat mondok. Hát nem. Ez se igaz. De igazat mondok. De csak ne hazudjál, égi boszi. Úgyhogy jöhettek a klubba. Bárhol írhattok, csapatba is meghívhattok, mert általában el szoktam fogadni, csak mikor olyannal zaklatnak, hogy gyere már versenyre, meg ilyenek, olyankor nem szoktam menni annyira, de... Mert nem fogadjuk el. Mert ilyenkor ne hívjatok meg. Csak igen. hogyha bárgot akartok talán, akkor még. De akkor tényleg. is kizáratjuk magunkat. Tényleg, mert végül is azért, hogyha úgy nézzük, nekünk sincs olyan sok idő, mert főleg meg most így, hogy suli is van, tanulni kell, meg sok Ja, ilyesmi. meg egyfolytában írunk. 1 hónap van hátra, hogy a jegyeket kijavítsuk, na hát nagyon sürgetnek. Tehát annyira azért nem videózunk, de reggel láttam egyszer, hogy rakott még fel a klubjára egy kis videót. Tegnap, igen. Nagyon más a hangja. Egyébként nem ilyen a hangom ám, amit videóban hallotok. Kicsit mélyebb, meg az enyém is azért szerintem. Igen. Hát a videóban egy kicsit olyan... Vékonyabb. Igen. Na, hova mi? Igazából nem ilyen a hangunk, amit ti hallatok. Bár hogyha iskolába halljátok a hangunkat. Kicsit lehet, hogy másabb lenne, de hogyha azt hitták, hogy mi vagyunk Lana és Regan, akkor nyugodtan oda mehettek, mert amúgy szinte majdnem ugyanolyan tényleg. Hangunk csak egy kicsit másabb. De csak nem utogassál bottal, mert szétverlek, akkor én téged hozzá. Jaj, mutogat a remete. Remete, ősi. Mindig ezt mondja, hogy ősi kamungu. Na, nem férek ide. Csipesszel. Kis csipesszel. Aha, hörcsököm is az. Csipesz, amúgy nem, csipikens. Nem, csopokolom. Úgyhogy azért megpróbáljuk úgy, hogy azért legyen fönt annyi videó, hogy mégis azért elég legyen, de azért annyira túlzásba nem szeretnénk vinni,